Jó estét kívánok mindenkinek, aki ma este minket választott. Április 13-a húsvét hétfő van, viszont az idei húsvét gondolom mindenkinek egy kicsit másképp telt, mint máskor. Igaz, hogy ma nem sok locsolót fogadhattunk, azért reméljük nem hervadunk el. A mai nap lezárásaként engedjék meg, hogy a következő percekben néhány nagyon édes gyermek által kedveskedjünk a hölgyeknek, hogy bár virtuálisan, de mégis halljanak egy-két locsoló verset. A húsvéti szokások főleg városi környezetben évről évre egyre ritkábbá válnak. Az idei ünnep alkalmából a legkisebbeket kérdeztük meg arról, hogy mit tudnak a húsvétról. Azért ünnepeljük a húsvétot, mert ma van húsvét. A húsvéti nyulak hoznak nekünk ajándékot mindenkinek, aki jónak viselkedik. Hogy a húsvéti nyuszinak mi is rakunk tojást, hogy őt is lepjük meg. Jézust. Hogy akkor feszítették Jézust keresztre. Jézus meghalt, és Jézus most már felkapott. Elfelejtettem. Nem. Azt, hogy amikor Jézus meghalt, mindig kell ünnepeljük a húsvétot. A locsolkodás az egyik legnépszerűbb húsvéti szokás. Mi lehet az oka annak, hogy a fiúk megöntözik a lányokat? Azért, mert ők lányok. Mert az lett a szokás. Mert ez a szabály a húsvétkor. Hogy ne hervadjanak el. Azért, hogy ne hervadjanak el. Azért, hogy legyenek illatosak. Nagy csoportos óvodásként teljesen másképp alakul ki az ünnepekről, mint egy felnőttnél. Arra voltunk kíváncsiak, hogy mire emlékeznek a gyerekek a tavalyi locsolkodásról. Mindenkit meglocsoltunk, aki a falun volt. Hogy mentünk locsolni, maradtunk egy kicsit. Hát tudom azt, hogy a lányokat meglocsoltuk, még Dorit is, az anyukámat. Kaptunk tojást és pénzt. Ha már az öntözésről beszélünk, nem maradhatnak el a locsoló versek sem. Piros golyó, zöld golyó, meglocsollak vén tojó. Korán reggel fölébredtem, messze-messze jártam. Tündérország kis kertjéből rózsavizet hoztam. Na te kislány, megöntözlek, hisz ma van húsvét napja. Tündököljön a két orcád, mint a piros rózsa. Az illatos rózsavíztől megnőnek a lányok. A zsebembe is eltérnek a piros tojások. Eljött a szép húsvét reggele, feltámadásunk édes, ünneplő ruhákba öltöztek a lábpattognak a rügyek, és üritt a vidág a harangzúgása, hirdett ünnepet egy kis madárdalról az ő réteg felett. Tündérország rózsái között gyöngyharmatot szedtem, akit azzal meglocsolok, meglátja az Isten, az illatos rózsavíztől megnőnek a lányok, sebeimbe belé férnek a pirost. Fiúk, mennek locsolgatni. Lányokat meglocsolják, lesz is itt a szagos holnap.